A digitális fogászati nap azt a nevet kapta, hogy bevezetés a digitális fogászatba. És nem csak előadók, hanem én vagyok a szervezője ennek a napnak, és a szervezés során azt tartottuk fontosnak, hogy kontrasztot állítsunk fel abba, hogy igenis a digitális technológiai fejlődés egyfajta rajongással elvinni a sót és elvinni a figyelmet. Tehát meg lehetne csinálni egy digitális fogászati napot úgy, hogy felsoroljuk azokat a közismert dolgokat, mint mosolytervezés, mint CBCT, képalkotás vagy szkennelés, de egy dolog kimondatlanul marad, és az pedig, hogy mi a helye a digitális fejlődésnek a fogászat jövőjében. Tehát alapvetően a digitális fogászati nap, vagy a bevezetés a digitális fogászatban nap azt a célt tűzte ki magának, hogy helyre tegyük a digitális kifejezést, helyre tegyük a digitális fogászatot abban a képben, amit a jövő fogászatának nevezünk. Amikor megkaptam a felkérést arra, hogy egy digitális fogászati napot állítsak össze, szakítani szerettem volna a klisékkel. Tehát ma, ha digitális fogászatról beszélünk, akkor mindenki néhány klasszikus témát kezd el felsorolni, az intraoral szkennelést, vagy általában a szkennelést, a virtuális kezelést, tervezést, és mosolytervezést, meg ilyeneket. Ezek természetesen részei a digitális fogászatnak, de nem egyenlőek a digitális fogászattól. Tehát nekem az volt a célom, hogy egyáltalán alapfogalmakat tisztázzunk. Szerintem az átlag fogorvos, de nem csak az átlag fogorvos, a fogorvosok nagy részének nincs fogalmuk arról, hogy mi az, hogy digitális fogászat, mi az, hogy digitális orvoslás. Tehát mindenképpen fontos, hogy lefektessük ezeket az alapokat, mert egyébként csak buborékokat eregetünk és buborékokat üldözünk. Tehát azt gondolom, hogy egy olyan világban, ahol naponta vannak technológiai újítások vagy újdonságok, különösen ipari érdekek mentén, nagyjából mindig csak az ipari reklámokat fogjuk megtalálni, és itt folyamatos késztetést érzünk arra, hogy minden újdonságot megvegyünk, és azt gondoljuk, hogy a fogászat jövő egyenlő a digitális fogászattal, pedig nem. Pedig azt gondolom, hogy kell lenni egy alap célnak, hogy hogyan képzeljük el a fogászatot ma és a jövőben, és ezt hogyan szolgálja ki a digitális fogászat. Nagyon fontos, és éppen ezért van így összeállítva a program. Tehát olyan témákkal fog foglalkozni, ami alaptéma. Mi a digitális fogászat definíciója? Miért van szükség a digitális fogászatra? Mit hozhat a fogászat jövője szempontjából? Milyen alapismeretekre van szükség ahhoz, hogy egy fogorvos képes legyen a digitális fejlődéssel lépést tartani, milyen olyan informatikai fejlesztésekre vagy beruházásokra van szükségi rendelőben, hogy alapszinten digitálisan képes legyen adaptálódni a kihívásokhoz, és milyen jogi következményei vannak, vagy milyen jogi dolgokat kell figyelme venni egy digitális adattárolás során, és egyáltalán digitális rendelőben. Tehát alaptémákkal fogunk foglalkozni, nagyon fontos alaptémákkal fogunk foglalkozni, érthetően és érdekesen, és valójában ez egy eseménysorozatnak a bevezető eseménye lesz. Tehát itt a digitális fogászat, vagy a jövő fogászata lépésről lépésre lesz felépítve, alapfogalmaktól egészen a szakma specifikus dolgokig.